Sziasztok! Mint ígértem, elhoztam nektek az új dolgot, amivel elkezdtem foglalkozni. Ez egy webáruház, ami háztartási, kozmetikai termékekkel foglalkozik, aztán vannak benne vitaminok, hajápolás, bőrápolás, nagyon-nagyon sok széles körű a palettájuk, és ő nem más, mint a Mihi. Ő egy lengyel cég, 2 éve van Magyarországon, és Lengyelországban van a raktáráruház, viszont 27 európai országban van már jelen ez a cég, és az mind a 27 nyelven található katalógus. Katalógusokon vannak ilyen QR kódok, ami alapján ugye rá lehet különböző oldalakra menni, például itt van a Facebook, a Instagram, mi van még ott? Hát azokat mindet nem ismerem, minden jelet, de itt, hogyha rálövünk a telefonnal, akkor nagyon-nagyon sok mindent megtudhatunk magáról a cégről. Én is ismerkedem vele, én június 6. hónap óta foglalkozom a Mihivel, és rendeltem már termékeket, voltak már többen, akik rendeltek tőlem is, úgyhogy egy pár dolgot, amit én használok, ami nekem bevált, én azt hoztam el nektek, megmutatom. Azt tudni kell, hogy ez a katalógus, ez 6 hónapig érvényes, ami azt jelenti, hogy még decemberig, júniusban jött ki, decemberig érvényes. Tehát decemberig ebben, amik vannak árak, nem változnak. De van egy olyan lehetőség, egy olyan plusz, hogy 3 hetes akciós szakaszok vannak. Most holnapig tart ez az egyik 3 hetes akció, és akkor csütörtöktől egy újabb indul, amiben többféle terméket fognak akciósan megjeleníteni. Ez a katalógus, ez online elérhető, úgyhogy papírkatalógust bárkinek tudok adni, aki szeretne, és online katalógust is tudok küldeni, de ezt is tudom online, hogy meg tudják nézni, és az ország bármelyik részéről, vagy akár, mondom, 27 országból lehet ide csatlakozni, vásárolni, úgyhogy nagyon-nagyon jó termékek vannak, és azt kell tudni róla, hogy 80%-ig vegán és természetes anyagokból készülnek a termékek. Van olyan, ami 100%-osan vegán termék, de a cég 80%-ig ígéri, hogy természetes anyagokból vannak. A tisztítószereket én már próbálom, és tény és való, hogy nem marnak, nincs az, amikor például vízkőoldózod a zuhanykabint, beállsz, lefújod és fulladsz, meg menni kell ki onnan. Nagyon-nagyon szuper a zuhanykabin tisztítónk, és megfizethető áron, és aki csatlakozik, tehát lehet vásárlóként is jelen lenni, de aki csatlakozik, regisztrál, teljesen ingyenes a regisztráció, és ő 20% kedvezményt kap rögtön a vásárlásából. De, hogyha esetleg úgy belemerül a vásárlásba, hogy eléri a 16 000 forintot az összeg, akkor már akár 30% kedvezményt is kap rögtön az első vásárlásnál. És ami még nagyon szuper akció így az első rendelés leadásnál, hogyha a regisztrációt követően 24 órán belül elküldöd a rendelésedet, akkor 3 darab ilyen mini parfümöt kapsz 4 forintért ajándékba a cégtől. Most ebben a 3 hetes ciklusban nagyon-nagyon jó termékek vannak akcióban. Hogyha 2 darab sampont veszel, akkor kedvezményes ár, ha 2 darab
tusfürdőt veszel, vagy ilyen habfürdőt, fél literest, akkor is akciós ár. Nagyon-nagyon sok minden, széles a palettánk, és most ma még van egy zsákba macska, idézőjelben zsákba macska akció, ami arról szól, hogy ha rendelésedet leadod, most nem akarok hülyeséget mondani, 16 000 forintért, 40 euróért, akkor kapsz földob egy ilyen zsákba macskát, úgymond, ami 2000 forint, 5 euró, és abban termékek vannak, aminek az értéke 14 000 forint, plusz vagy egy hajturbánt, vagy pedig egy neszeszert kaphatsz ajándékba. Van nekem Facebook oldalam, meg a TikTokon is tettem föl sok-sok ilyen videót ezekről a termékekről. A Facebook oldalamon láthatjátok az akciókat, és ott vannak a termékek is, hogy mi az, amiket már kipróbáltunk, használunk. Sok-sok terméktapasztalat tőlünk, de visszajelzések is jönnek a vásárlóktól, úgyhogy nagyon érdemes kipróbálni, főleg annak, aki vigyázni szeretne az egészségére, a családja egészségére, és környezetbarát termékeket szeretne használni. Na most akkor megmutatok nektek pár dolgot, amit én használok, és mondok róla nektek pár szót. Nem mindent hoztam ide, mert akkor órákig tartana ez a videó, mert rengeteg termék van, amit használok a konyhában, a fürdőszobában, az egész lakás takarításában, de kozmetikailag is használom, a hajamra is használom. Most mostam meg a hajam, ez frissen van mosva, és most az egyik kedvenc samponomat használtam, méghozzá ez a fekete tisztító sampon. Mindjárt mutatom nektek, hogy ennek mi is a hivatalos neve. Jó, mert a szemüvegemet ott hagytam fönt. Ő lenne az. A mély tisztító sampon, és ő fekete. És azt kell tudni róla, hogy teljesen letisztítja a fejbőrünket, az összes rajta levő szennyeződés, por, samponok, ugye aki használ hajlakot, hajhab, mindenféle ilyen kemikáliát letakarít róla, és itt a csomagoláson, ha valahogy úgy fordítom, lehet látni egy bambuszt. Itt van rajta egy ilyen bambusz benne magában a dobozban. Nagyon jó illata van, és nagyon-nagyon jól letisztítja a hajamat. Nekem a munkahelyemen volt olyan kihatások, amik nem tettek jót a hajamnak, a fejbőrömnek, és ezzel nagyon jó helyre tudtam már hozni most a hajamat. És ami itt van hozzá hirtelen akartam mondani, balzsamja, ami úgy szintén nagyon jó a hajnak, nagyon jó illatuk van, és könnyű tőle a hajam, érzem, hogy a fejbőröm minthogyha megkönnyebbült volna, de ugye ezt használtam első mosásra, a sampont. Én 2-szer szoktam samponozni, a második sampon az nem volt más, mint a göndörhajra való sampon, lehet venni hozzá ilyen csőrös, nyomós kupakot, ez 120 forint különben hozzá, tehát nem egy nagy összeg, és ő a göndörhajra való sampon, és utána használtam a göndörhajra való balzsamot. Úgy szintén csörös, nem kell belőlük sok, nagyon jól habzanak, nagyon jó az illatuk, és a bennük lévő hatóanyagok is nagyon jól tesznek. Hát nekem próbál életre kelni a hajam, mert eléggé el volt roncsolódva, most még vizes az alja, de most
már sokkal jobb maga a fogása, a tapintása a hajamnak, mint eddig volt. Én szedem közben a hajvitamint is, azt nem hoztam ide, úgy látom. Megmutatom nektek, ugye vitaminok is vannak, és ő lenne az, a hajvitamin, és na most pont levágtam a hajam végéből, mindig szoktam időnként levágni, és ennyit nőtt már, mióta elkezdtem szedni, ez körülbelül egy hónapja, igen, mert most fog elfogyni, és én úgy gondoltam, hogy szedem 3 hónapig, mert én egy ilyen kúrát csinálok, és akkor 3 hónap után pedig fogom szedni a kollagént. Azt is 3 hónapig, ugye az haj, bőr, köröm, az mindenre is jó, de rengeteg vitaminunk van. Várjatok, merre lapozok? És akkor itt is van még mindenféle problémákra, vagy ha csak valaki szeretné a szervezetét kicsit feltuningolni ezekkel a vitaminokkal, és tényleg jó eredmények vannak, és akkor még van, itt is van omega 3, 6, 9 vitamin, úgyhogy, és van sima vitaminunk is. Úgyhogy nagyon szeretem ezeket a hajápoló termékeket, tényleg most jön az, amikor majd kezd életre kelni a hajam, és végre nem viszket állandóan itt elől, ugye itt érte legjobban a behatás. Befújtam a hővédővel, nem szárítottam, de viszont ha napra megyek, ugye annak is kell, hogy védje a hajunkat. Nem is tudom, mivel folytassam, mi a termék, amit bemutassak nektek. Ő nem más, akkor legyen, jaj, nem, előbb ezt. Van egy úgynevezett Heimp olaj, a kézkrém nincs itt, azt nem hoztam ide, ő lenne az. És őróla azt kell tudni, hogy nekem isteni illata van, és száraz bőrre javasolják, most még szedben így akciósan lehet kapni. Ő lenne az, és akkor ő a kézkrém, amit nem hoztam ide. De mindjárt mondok nektek róla valamit, csak idehozom a szemüvegem. Mert szemüveg nélkül nem látom. Azt mondja, hogy ő 100% vegán termék, 100%-ban természetes kenderolajból van, anti-age hatása van, omega 3, 6, 9 található benne, gyógyító, nyugtató hatása van, A, C, D, E és B vitamin. A B vitaminon belül B1, B2, B3 és B6 vitamin van benne. És ugye ezt naponta lehet használni, és van itt egy katalógusban, itt láthattok egy vásárlónak a véleményét róla, és azt mondja, hogy a száraz testolaj puhává teszi a bőrt, megszünteti a bőrpírt, a kisebb gyulladásokat és a fáradtságot, megfiatalít és erősít. A kenderolaj mellett homoktövisolajat is tartalmaz, rugalmasságot biztosít és jelentős gyulladás csökkentő hatással bír. Ezen kívül nagyon pihentető hatású, szeretem használni az olajat fürdés után, nálunk szuperül működik masszázshoz. Lefekvés előtt masszírozom a gyerekek hátát, ellazulnak és gyorsabban elalszanak. Úgyhogy gyerekeknek is lehet használni. Itt a katalógusban lehet látni a 100% vegán jelzést, ami mellett egy ilyen kis levél van, az biztos, hogy vegán termék. Én azt tudom nektek elmondani, hogy ő a tusfürdő, isteni illata van, nagyon szeretem, ilyen fehér, mint ahogy itt látszik, ilyen fehér maga a tusfürdő,
és kicsit krémes. És amikor magadra, tehát bekened vele a tested, mosakszol vele, mint hogyha egy ilyen vékony filmréteget képezne a bőrödön. És érzed, hogy puha, mint hogyha ilyen vízlepergető hatása lenne. Nekem borzasztóan tetszik az illata, úgyhogy én rögtön bele is szerelmesedtem, úgyhogy rendeltem még egy szettet ebből az egészből, és akkor van neki egy testápolója, amit megmutatok nektek, ilyen fehér, őnek is Isten illata van, és amikor elkenjük, ennyire, ilyen pillanatok alatt el tudod kenni, és már is beszívta, és érezni azt a picit, ugye mivel olaj, kender olaj van benne, azt a pici olajos hatást, de nem ragad, nem az a durva, hogy így állsz, mert nem tudja beszívni a bőröd, nekem már is beszívta, nekem itt ilyen pici, apró pöttyök szoktak lenni mindig télen, meg tavasszal szárad ki a bőröm iszonyatosan, és én az illata mellett magát a terméket is azt mondom, hogy nagyon-nagyon, nekem nagyon beválik a testápolás révén. Én eleve szeretem a kender termékeket, kenderolajos termékeket, mert nekem volt egy krémem a kezemre, és nekem csak az használt, a kontaktekcémám van, és nekem csak az javította a kezem állapotát. És akkor ugye van még a száraz testolaj, amit ilyen zöld, mint látjátok, és ezt úgy kell, nehogy szembefújjam magam, mutatom nektek, hogy így ráfújjunk a magunkra, és lehet látni, hogy kicsit zöld, nem tudom most a kamera mennyire adja vissza, és hogy bekenjük. Az illata az nagyon jó, és mindjárt mutatom is nektek. És lehet látni, hogy kicsit fényesebb, mondjuk most nem tudom, ott lehet látni, hogy kicsit fényesebb, és egy idő után megfogod, és nem az az olajos érzése van, hanem érzed, hogy puha, nincs kiszáradva a bőröd. Én nagyon-nagyon szeretem az illatát, és ugyanilyen a kézkrém is, nagyon jó, pillanatok alatt beszívódik, és a száraz kezeknek nagyon jó hatással van. Nekem már most kicsit puhább is a kezem, majd megmutatom egy kicsit később is, hogy mennyire szívta be. Jaj, leejtem az újságot. Ezt már teljesen, és akkor egy pici érezni lehet azt a kis filmréteget, amit mondtam nektek. Most 10.000 forintért, 10.700 valamennyi forintért meg lehet venni ezt a csomagot, még a mai nap kedvezően van, úgyhogy szerintem akinek száraz bőre van, nagyon-nagyon jó. Ha nincs időd testápolózni, fogod, befújod, gyorsan elkened, és kész van már is a testápolás. És mindjárt mondom nektek, hogy mit ír róla. A száraz testolajról azt írja, hogy homoktövis olaj, fiatalító hatása van benne, hidratált, puha, megnyugtatott bőr az első alkalmazás után fenntartja a bőr egyenletes tónusát. A fürdőgélről pedig azt írja, hogy napraforgóolaj, puhítja és javítja a rugalmasságot, helyreállítja az epidermális gátat, az E-vitamin különböző formáinak, keverékének köszönhetően nem szárítja a bőrt, a testápoló pedig tökéletes a napi testápoláshoz, béta-szitoszterin serkenti a kollagéntermelést, segít megelőzni a pigmentáció kialakulását, a seavaj táplál, nyugtat és megakadályozza a nedvességvesztést. A kézápoló krémről pedig jól felszívódik, nem hagy zsíros filmréteget, 100% természetes növényi olajok az összetételben, makadámiaolaj, mélyen hidratált,
hidratál, puhábbá és finomabbá teszi a bőrt. Úgyhogy nagyon-nagyon jó, és olyan illata van, mondom, én nagyon szeretem ezt a termékcsaládot, úgyhogy én javaslom tényleg, akinek száraz bőre van, próbáljátok ki, mert fantasztikus. Akkor, ha már említettem a homoktövist, ez szintén egy tusfürdő, már alig van benne, felváltva használtam, de most ugye, mivel ebben is van, így most még ezt elhasználom, és akkor utána a kender olajost fogom használni, de ez homoktövis. Aki ismeri, nagyon. Tényleg olyan jó illatuk van a termékeknek, hogyha nem úgy van, mint a valamelyik drogériás tusfürdő, habfürdő, hogy rá van írva, hogy narancsillatú, és akkor érzel ilyen műanyag flakon illatot. Ennek tényleg olyan illata van. És van ő belőle testradír és testvaj is. És nagyon jók. Tényleg nagyon jó. Nem az a durva szemcsés, de leszedi az elhalt hámréteget, és ápolja ugyanúgy, mivel homoktövis olaj van benne, így szintén nem szárítja a bőrt, hanem még puha is lesz tőle. Mindjárt keresem nektek itt a katalógusban, hogy meg tudjam mutatni. Őt is nagyon-nagyon szeretem, és tényleg ajánlom, hogy próbáljátok ki őket. Na, most rittig nem találom meg, pedig itt kell lennie valahol. Egyel előrébb. Ő lenne az, ő a Rokitnik néven fut, ugye ő a tusfürdő, ő a testradír és a testvaj. És akkor azt írja róla, hogy természetes készítmény, 96%-ban természetes eredetű összetevők a készítményben, a sorozat, mi ez? A homoktövis, az omega-3, 6, 9, szíve? A sorozat szíve a homoktövis, az omega-3, 6, 9 és ritka omega-7 zsírsavak forrása, amelyek felelősek az egészség és a szépségért. A frissített sorozatban a receptet természetes babasszú olaj egészíti ki, amely hidratálja, táplálja és lágyítja a sérült száraz bőrt. Nem tartalmaznak SLS-t és SLES-t, ásványi cukrot, parabén, tartósítószereket, mesterséges színezéket. Tehát ezeket nem tartalmazzák. Úgyhogy ezt is meg lehet nálunk venni, ki lehet próbálni. Nekem nagyon bejött ez is, úgyhogy én nem tudnák választani, hogy melyik a kedvenc, mind a kettő. Mind a kettő nagyon nagy kedvenc. És akkor még egy pár dolgot hoztam ide nektek. Ezek a Hilt sorozat krémeiből egy pár darab, nem hoztam ide az összeset, mert nincs is meg mind még, de ami megvan, azt nagyon-nagyon szeretjük. És akkor meg is mutatom nektek, hogy hányféle krémünk van. Itt is vannak. És itt is van még. És nagyon jó véleménnyel vannak róla a vásárlók, és akkor én megmutatom nektek, ami nekem itthon van. A fekete nadálytőt nem hoztam ide, pedig az is van itthon. Azt mindenki tudja, hogy a fekete nadálytő krém az rettentő jó a lábaknak, ilyen, hogyha bedagad, vérömleny, meg ezekre, tehát megütöd, és akkor olyan fekete lesz, nyugtatja a bőrt például a rovarcsípés után, akkor
Például, mikor ki van repedve a száraz a bőrünk, arra is nagyon-nagyon jó. Horzsolásokra, dörzsölések, kisebb égési sérülések és vérömlenyek esetén. Úgyhogy ez a fekete nadálytő krém. Akkor van olyan nekünk, hogy Venotonic gél. Ő nem más, mint csökkenti a lábak fáradtságát és nehézségérzetét, akkor tonizálja a bőrt, friss, hűvös érzést hagy maga után, csökkenti a duzzanatot, gyengéd és könnyű textúra azonnal felszívódik, kellemes, élénkítő érzést hagyva maga után. Tehát ez a Venotonic gél, ami nagyon-nagyon jó, hogyha elfárad a lábad, és bekened, és úgy nyugtatja. Akkor a következő, amit nekem itt van, ő nem más, mint a vitalizáló gél, ő ilyen kék színű, és őről azt kell tudni, hogy aktivizálja a vérellátást, gyorsítja a gyógyulási és regenerálódási folyamatokat, horzsolások, zúzódások vagy rovarcsípések esetén. Csökkenti a fájdalmat és a gyulladást, segít gyorsabban enyhíteni a duzzanatokat, serkenti a bőr védelmi funkcióit. Úgyhogy ő a kék Hilt krémünk. És akkor ugyanezen az oldalon van, nekem már nem sok van belőle, de már itt van az utánpótlás, rendeltem belőle 2 is, mert fantasztikus krém. Ő a vadgesztenye gél, és már a vásárlóim is rengeteget kértek, de most nekünk is szükségünk volt rá. Páromnak becsípődött a ideg itt a derekában, és mondta, hogy kerítsek neki valamit, amivel segíteni tudok neki, és akkor ezzel bekentem, belemasszíroztam, aztán mikor lefeküdt, akkor is még egyszer belemasszíroztam elalvás előtt, és mondta, hogy tényleg nagyon jó. Olyan érzés volt, azt mondja, amikor bekentem, akkor egy kicsit hűsíti, aztán semmit nem érez, és akkor egyszer csak elkezd érezni a melegítő hatást, utána megint egy pici hűsítés, úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon jó krém, tényleg, hogyha derekad, lábad, bármi olyan könyöket fáj, vagy itt a kezed, nekem is a lábam mindig bedagadt, duzzadt volt, és csak bekenem ezzel, ha már egy picit is érzem, és nagyon-nagyon jó. És akkor azt írja róla, hogy a vadgesztenye kivonat segít a duzzanat enyhítésében, serkenti a nyirok elvezetést, tonizál, mentol plusz cayenne-bors, így a 2 egy erőteljes hőhullám hatást ad, a feszültség, fáradtság és izomfájdalom enyhítésére, hipotermia utáni regenerálódásra. Úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon javaslom nektek, és még 2 dologra tudom javasolni ezt a gesztenye gélt. Az az egyik, amikor jönnek majd ezek a megfázásos idők, és bedugul az orrotok, nem kaptok levegőt, köhögtök, bekenitek a mellkasotokat ezzel, és nagyon-nagyon jól kitisztítja az orrotokat, nem kell orrcsepp, meg mindenféle ilyen, hanem ezzel bekenitek, és nagyon jó. Most kipróbáltuk az egyik ismerősömnek, be volt dugulva az orra, bekentük neki, és mondta, hogy nagyon-nagyon jó, úgyhogy rendelt is belőle 2 darab krémet egyből, hogy legyen neki itthon most, hogy jönnek majd a megfázásos idők. A másik, amire tudom nektek javasolni még ezt a gesztenyegélt, a nőknek, lányoknak a menstruációs időszak alatt. Kolléganőm próbálta ki, bekente a pocakját. Ugye tudjuk, hogy állandóan, mikor jön a menstruációs időszak, akkor vagy a hasunk fáj, vagy a hátunk fáj, a derekunk fáj, nem a hátunk, a derekunk, vagy a hasunk fáj. Bekenitek ezt is, ezzel is, tehát a hasatokat, vagy a derekatokat ezzel enyhén egy kicsit, és enyhíti a fájdalmat
akár a pocakban, akár a gerincnél, a derekatoknál. Úgyhogy én javaslom, hogy legyen otthon nektek ilyen gél, legalább 2, hogy család bármelyik tagjának, hogyha bármi olyan probléma van, ez tényleg nagyon-nagyon jó és hasznos, és mondom, most saját tapasztalatból mondom, hogy tényleg nagyon jó. És fontos, hogy amikor ilyeneket használunk, rögtön kezet kell mosni, mert ugye a cayenne-bors van benne, és benyúlunk a szemünkbe, akkor azt bánthatja. És akkor a legcsúcs szuperebb krémünket hagytam utoljára, ami benne van a top 3-ban, és ő nem más, mint a No Problem krém, ami a nevéből is adódik, hogy nincs probléma, amire nem lenne jó ez a krém. Őt itt találjátok a katalógusban. Rengeteget eladunk belőle. Sokszor van az úgy, hogy várnunk kell a következő szállításra, és amikor megjön, akkor 2-3 megveszünk belőle, mert annyira viszik, annyira tényleg mindenféle bajra, betegségre jó ez a krém. Hát akkor megmondom nektek, hogy a katalógus szerint mikre lehet használni. Elsősegély a nagyon száraz bőrre. Krém helyi alkalmazása a rendkívül száraz, sérült vagy hámló bőrfelületeken. Erős természetes összetevők, illóolajok, gazdag komplexe, lanolin, kókusz, homoktövis és olívaolaj, és van benne cinkoxid is. Gyors és erőteljes regeneráló hatása van, intenzíven hidratál, puhít, táplál és véd a nedvességvesztés ellen. Felgyorsítja a repedések, szárazkéreg, irritáció, horzsolás, égés és sérülések gyógyulását. Gátat képez a környezet negatív hatásaival szemben. Én több mindenre is kipróbáltam, és a környezetemben is volt. Például a kolléganőm nagyon megégett az arca, meg a válla a gyereknek, bekenték, és egyik este és reggelre szépen a fájdalom eltűnt, és olyan enyhe, picit piros volt még a bőr, és utána szépen bebarnult, és nem fáj. Én amire használtam, elvágtam a kezemet, iszonyatosan fájt, ugye itt a hajlatban vágtam el, és bekentem, másnap már nem is éreztem, tehát a fájdalom akkor, mikor bekened, utána rögtön eltűnik, és tényleg nagyon jó, akkor rovarcsípésre. Nekem például a lábujjamon volt a nagy lábujjam körménél egy ilyen körömgomba-szerű, megvastagodott a bőr, meg itt volt ekcémám. Várjatok, hol a kamera? Itt a kamera. Itt volt ekcémás az ujjam, a nagy ujjam, és a körmöm alá ment már teljesen, és így teljesen lejött ide ez a fehér rész, már itt volt lent, tehát annyira beleette magát a gomba, és lehet látni, hogy gyönyörűen rendbe hozta. Mindig bekentem, itt belenyomtam a körmöm és a bőr közé, és tökéletesen helyrehozta az ujjamat. Nem találom a kamerát, mert persze itt van. Úgyhogy nagyon-nagyon szépen helyrehozta a körmömet, és tényleg nem is tudok nektek mondani olyat, ami nem jó égésre, vágásra, és megmutatom nektek a krémet, kinyomok ide egy kicsit, ilyen sárga, nehezen lehet nyomni, mert sűrű, tehát nagyon sokáig elég. Amikor kinyomjátok, enyhe, ilyen mentolos illatot lehet érezni, látjátok, így néz ki a krém, és így, mikor elkenjük, ilyen sűrű, de persze beszívja a bőrünk, meg maga a seb, ahova kenjük, és olyan enyhén mentolos illatot lehet érezni, és nagyon-nagyon helyrehozza bármilyen, tényleg nem tudunk a háztartásban olyan sérülést mondani, amit ne hoz helyre. Úgyhogy ők lennének a Hilt sorozatból pár darab termék, amit én használok.
de megmutatom nektek, hogy még mi van benne. Van itthon még aloe verám is, aloe vera gél. Úgy emlékszem, hogy 100%-ban nem írja itt, de az oldalon írja, hogy 100%-ban az aloe verának a gélje van benne. Ő multifunkcionális, extra hidratálást ad, tökéletesen nyugtat, az égési sérülésekre napozás után tökéletes. Volt, hogy én is kint vágtam a füvet nyáron, és megégett az arcom. És bekentem, ahogy bejöttem, és másnap már nem is lehetett látni, csak olyan enyhe szint lehetett. Úgyhogy ő is nagyon-nagyon jó, és tényleg hatásos az aloe vera gél. Akkor, ami még van, az itt a másik oldalon van nekünk olyan, hogy méhmérges krémünk, és van a melegítő testbalzsam. Ezeket mind lehet használni masztáshoz is, gyerekeknél is, mert tényleg nagyon-nagyon jól beszívódnak. A melegítő testbalzsam az javítja a vérkeringést, enyhíti a szöveti duzzanatot, csökkenti a fájdalmat az izületekben, a hát alsó részén vagy a nyakban, enyhíti az izomgörcsöt, enyhíti a hideg láb érzést, kellemesen ellazít, oldja a fáradtságot és a stresszt. Tehát amikor valakinek annyira hideg a lába, hogy már szinte fáj, ezzel szépen bekeni, átmasszírozza, és már ő fölkelti, tehát elkezdi a vérkeringést, megindítja a vérkeringést. A méhmérges krém, az nekem még az előző cégtől volt, és valami fantasztikus termék, táplálja a mozgásszervi rendszer szöveteit, erős terhelés után segít ellazítani az izmokat, ápolja a bőrt, hidratál, regenerál, rugalmasságot és feszességet ad. Úgyhogy őt is javaslom, hogy legyen mindig otthon, főleg az, aki sportol mondjuk, és az izmainak kicsit enyhíteni a fájdalmat, hogyha izomláz van. Úgyhogy ők a Healed sorozat, és nagyon-nagyon jó termékek, és azt mondom, hogy érdemes bevásárolni belőlük egyet-egyet, legyen otthon, hogy tudjunk mihez nyúlni, hogyha bármi probléma van, akár a gyerekekkel, akár velünk. És akkor még egy termék, vagyis hát 2 van itt nálam, amit bemutatok nektek most. Még visszatérve a hajvitaminra, elkezdett nőni a körmöm is szépen, és nem az a vékony hártyanől, hanem szép, erős körmeim lettek, nagyon-nagyon el voltak töredezve, és kezdenek helyre jönni. Ennyit a hajvitaminról. Melyikkel is kezdjem, mutatom nektek őt. Ő nem más, mint a törlőkendő, ezt a katalógusnak itt a végén találjuk. Őt a háztartásban lehet használni, és ő nem más, mint a nedves törlőkendő ablakok tisztításához. 60 darab van benne, és visszazárható a teteje. Van ilyen, ugyanez az elven működő spré formájában is, ez most nem az, csak mutatom, hogy így néz ki. Lehet hozzá kapni szintén ilyen spré formájú kupakot, és ugyanazt a célt szolgálja. Üveghez, tükörhöz és minden fényes felülethez enyhe tisztítószerekkel dúsítva, a szennyeződések gyors és hatékony eltávolítása érdekében káprázatos fényt biztosít, nem hagy csíkokat, karcolásokat vagy szöszöket, nem igényel öblítést. Na most én mindenhez is kipróbáltam már, úgy mondom, hogy a tükörhöz, a fürdőszobában, az ablakokhoz, az ajtó nekem 3 üveges, és itt volt a barátnőm, letöröltük vele, meg kipróbáltuk a sprét is. És ugye az a
különleges hatása még, hogy nem párásodik az ablak, ha ezt használod, vagy a spré változatát, mert ugyanis párataszító hatása van. Én ezt a kocsiban is kipróbáltam, a szélvédőt belülről, tehát az ablakokat, meg a kis tükröt, és nem fog párásodni. És van egy ilyen a kocsiban, meg a másik fajtából is, azt mindjárt mutatom, és hogyha bármikor kell, ugyanúgy a szobában a szekrény, hogyha üveges nektek, a gyerek összemaszatolja, új lenyomatok vannak, vagy összepuszilgatja, vagy a fürdőszobában a tükrön a fogkrém, akkor fogsz egy ilyet, kihúzod, letörlöd, és nagyon-nagyon jó illata van, és nagyon szépen csík és szösz nélkül letakarítja. És 60 darab van benne, nem tudom mondani. Másik, nem más, mint az univerzális törlőkendő, neki is nagyon jó illata van, szintén visszazárható, és ő benne is 60 darab van, és őről azt kell tudni, hogy időt tudsz spórolni és energiát, ugyanis alkalmas minden mosható felület tisztítására. Gyorsan és egyszerűen eltávolítja a port, zsírt, új lenyomatokat és egyéb szennyeződéseket. Felfrissíti a felületeket, kellemes illatot és fényt hagyva maga után. Finom tisztítószer plusz puha anyag, nem hagy karcolásokat, szöszöket vagy csíkokat. Úgyhogy őt minden felületre lehet, ővele pedig a kocsiban a műszerfalat takarítottam le, meg az ajtókat. Tehát mindent, ami olyan törölhető felület volt, és nem porosodik, nem marad rajta a por. Tehát portaszító hatása van, na, majd csak kinyögöm. És ugyanúgy bent itt a lakásban a munkafelületet, én a WC tetejét is ezzel a műanyagot ezzel szoktam letörölni, a kilincseket, az ajtókat, tehát mindenre is nagyon jó, úgyhogy ezt is javaslom, hogy legyen nektek otthon bent a háztartásban, és akinek autója van, az pedig a férfiak, figyeljétek meg, hogy nagyon fognak örülni neki, mert pillanatok alatt meg tudják takarítani, hogyha olyan probléma van. Úgyhogy ennyi lett volna a kis mai Mihi bemutatom. Legközelebb fogok nektek hozni, majd fog jönni csomagbontós videót, milyen új termékek jönnek majd nekem, és lesz benne zsákba macska, amiről az elején beszéltem, és megnézzük, hogy mit tartalmaz az én zsákba macskám. Lehet regisztrálni, ingyenes a regisztráció, nincs semmi kötelező csomag, nincs semmi, nem kell fizetni. Ha akarsz, egy terméket rendelsz, a DPD futárszolgálat hozza a csomagot, lehet előreutalással nálunk, olyankor ugye nem kell fizetned a futárnak, hanem előre kártyádat hozzá, rendeled és elutalod, akkor 1160 forint a csomag. Hogyha utánvétel, mert az is lehetséges, utánvétel kéred, akkor pedig 1760 forint, akkor nyilván a sofőrnek fizetett ki a csomagot. És közben nagyon jól lehet érezni, és megmutatom nektek, hogy abszolút nem fénylik, nem ragad, hanem érzem a puhaságot, és tényleg nagyon jó az a hánypolaj. Amit még tudni kell, hogy lehet, mint mondtam, egy terméket is rendelni, de összeállhattok a családdal is, barátokkal is, akkor egyszerre leadjátok, több rendelést is lehet egy hónapban leadni. Aki pedig dolgozni szeretne vele, azt is lehet. Ugyanis euróban fizetnek, euróban számolnak, és akkor van egy jutalék, amit látsz az oldaladon, hogy most mennyi, lehet hozzád regisztrálni, hogyha arra a környéketeken nem ismerik ezt a Mihi céget, be tudod nekik mutatni, termékeket tudod reklámozni, ajánlani
nagyon-nagyon sok minden olyan dologra jó, amit itt felsoroltam nektek, de majd a tisztítószereket, hogyha hozom, akkor majd abból is tudtok. Már most annyit el tudok nektek mondani, hogy egy fantasztikus zsíroldónk van, amit ha fölmelegíted a sütőt, pillanatok alatt befújod, és már oldja is a zsírt. Akkor van zuhanykabin tisztítónk, ami leszedi a csempéről is a vízkövet. Akkor van olyan folyékony szappan, ami eltünteti a szagokat, amit a konyhában használsz, mondjuk hagyma, mi az, ami még szagos a kezünknek. Most a hagyma jut eszembe, hogyha hagymát pucolsz, és mész valahova, megmosod azzal, és eltünteti a hagymaszagot. De ugyanúgy az edényeket is át tudod velük mosni. A mosogatógél, van mosogatógépbe való mosogatógél. Hú, ez de bonyolult volt. És a lányok próbálták, nagyon kis mennyiséget kell használni. Jaj, csuklok, bocsánat. Nagyon kis mennyiséget kell használni, és nagyon szépen letisztítja az edényeket. Vízkőoldónk van, ami nagyon jó illatú, nem marja az orrodat. Akkor van, bekaptam a hajamat, és zavarja. Akkor például a vízkőoldót belefújod a vízforralóba, olyan szép lesz tőle, csináltam már erről is tapasztalatos videót, Facebookon keressetek meg, van egy nyilvános csoportom, vegán termékek, vegán, megfizethető termékek Évitől, nézzetek bele, nagyon-nagyon sok tapasztalat van, és termékekről információk, vevői visszajelzések, és megtaláljátok ott a linket is, ahol csatlakozni tudtok, és akkor magatoknak tudtok rendelni már 20% kedvezménnyel, de hogyha csak vásárolni szeretnétek, azt is lehet nálam, ugyanis el tudom küldeni nektek a címetekre, nyilván ezt majd egyeztetünk, nézzétek meg, olvassátok át, vagy kérjetek tőlem katalógust online, vagy papíralapon, aki itt a közelemben van, és nagyon szívesen segítek bárkinek, akár a regisztrációban, akár a termékajánlásban. Próbáljátok ki, és vigyázzatok ti is a családotok egészségére, mert nem mindegy, hogy milyen termékeket használtok, mert a mieinknek a nagy részük ökológiailag lebomló, akár maga a csomagolás, akár a termékek, és tényleg vigyáz az egészségünkre, vannak gyerektermékek is, babaolaj, babakrém, fiúknak külön tusfürdő, habfürdő, sampon, lányoknak külön, és van nagyon jó gyerekeknek foltisztítónk, amíg tényleg a gyerekeknek van, felnőtteknek is, és fantasztikus eredményeket értünk el. Ha bármire kíváncsiak vagytok, akkor szívesen válaszolok, írjatok akár itt hozzászólásba, vagy keressetek meg. Ha lájkolod a videót, azt megköszönöm, ha feliratkozol, akkor nem maradsz le a további tartalmakról, mert még nagyon-nagyon sokféle termékről fogok hozni ilyen kis videót, be fogom mutatni ezt a céget, úgy mondom inkább, és a cégnek a termékeit, hogy milyen gazdaságosak, megfizethetők és jók. Köszönöm szépen, ha megnéztétek, legyen szép napotok, sziasztok!